Ez történt a Danubίου Spiritosban. A haverokkal fogadtam, hogy bebírok kapni egy 60-as villanykörtét. Erről már beszéltünk, sikerült. Kivenni viszont nem. Most a szájsebészeten ülök, várom, hogy a főorvos úr beérkezzen. A többi doki ég nem látott ilyet. Pityesz. Nem hiszem el. Nem hiszem el, hívjuk vissza. Ez kamu. Ja, Ekkora kamus vagy. Maradjál már. Izomlazító injekciót kaptam. Izomlazító Ne injekciót. kamuzzál már, adod a valakinek a telefonodat, aki melletted van. Tomosai professzor. Somosai professzornak. Adod A a professzor, hagyj beszéljünk a professzorral. Ezt nem hiszem. De jó vagy. Professzor úr. Gyanús ez a szájsebészet. Halló, jó napot kívánok! Tomasz vagy Péter professzor vagyok. Kicsit meglepődtünk, egy villanykörte van a szájában, most adtunk neki egy izomlazító injekciót, várjuk a hatását. És Értem. hogyha sikerül, akkor hát eltávolítjuk ezt az idegen testet. Értem. És hova kellett adni az izomlazító injekciót? Közvetlen az állkapos alá a bal szőr alatt. Aha. És ez latinul ezt hogy mondják? Musculus servofedum, azt tudod. Hát akkor ez, Most erre nem tudok ez mit úgy mondani. tűnik, hogy ez a sztori, ez egy igaz sztori. Pillanatra adja még nekünk vissza a Pityeszt, hadd beszéljünk vele. Jó, sok Doktor sikert úr. a műtéthez. Köszönjük. Igyekszünk viszont hallásra. Viszontlátásra. Elég fiatal a Gyerekek, ez professzor. valódinak tűnik innentől kezdve. Elég fiatal a professzor, ezt többen írják. Pityesz! Itt vagy. Jó, ne, semmi. Jó vagy, Pityesz, az a járó. Kamusztok, ez most megint kamu! Ne erőltesd. Összetört a körte. Ja! De jó vagy. Jó, egy pillanat volt, amikor bedöltünk ennek a dolognak. Szép volt. Jó van, jó ügyesek volt. vagytok, Pityesz. Jól csináltátok. Igen.